Nem értettem az e-mailedet. Megismételnéd ezt, mert szakadozol? Nem értettem az e-mailedet. Ja, kicsit ügyeskednem kellett, mert az S, R és M billentyűk a laptopon nem működnek. Dvága Ebi, megtennéd, hogy Balabikov elvitzel a Betovhoz. Ezt vehetem igennek? Sheldon, miért nem veszel új laptopot? Tudod, hogy ez már nagyon ócska. De én ezt szeretem. A videó sem megy, és a hang is akadozik. Mi? Bocs, ezt nem értettem. A videó sem megy, és a hang is akadozik. Hogy mi? Bocs, de még egyszer, mert akadozik a hang. A videó sem megy, a hang is akadozik. Nem látom, mert a videó sem megy. Vegyél új laptopot. Mi? Vegyél laptopot. Mi? Halló? Vegyél új laptopot. Úgy siettem, ahogy csak tudtam. Elkéstél. Sheldon, ez hülyeség. Te is szomorú voltál, mikor a kísérleti majmod meghalt? Az a majom jelnyelven azt mondta nekem, hogy szeret. Remek. Most majd egész nap ez szól a fejemben. Nézd, részvétem a gép miatt, de szerintem ettől jobban érzed majd magad. Hoztam egy új számítógépet. Hogy tehetted ezt? De mit? Egy új laptop vásárlása meglehetősen intim szertartás. Most elvettél tőlem több heti mentális nyűglődést, alapos utánajárást, vívódással teli álmatlan éjszakákat. Hát nem veszítettem még eleget? Nos, a srác a boltban azt mondta, hogy ez tök jó. Jó, a srác! Hát akkor elnézést. Nem tudtam, hogy egy sráccal beszéltél. És mondd, ez a srác 4K-s kijelzőt és Thunderbolt portot adott? Igen. Igen, és a srác megnézte, hogy van-e benne 1 terás merev lemez? Igen. Aha, és ez a srác Rick volt a Computer Solutionban, a Colorádon? Igen. Ja, ő nagyon érti a dolgát.